és először magamnak kellett észrevenni ezeket a kapcsolatokat, és akkor kezdtem a kutatást, és csak utána fedeztem fel, ja igen, itt volt a Selye, itt volt a Semmelweis, itt voltak sokan, még a 19. században is, 20. században, akik még kimutatták, és ekkor jöttem rá, hogy voltak ezek a úttörők, akik erre már rég rájöttek, csak valahogy ez a tudás elveszett. De hogyan lehetne ezt a gyakorlatban kivitelezni? Mármint azt, hogy az orvosoknak, ha adott egy testi baj, amivel a beteg felkeresi őket, elkezdjenek az orvosok kutakodni az illető lelki bajai iránt. Tehát hogyan lehetne ezt pláne társadalmi méretekben megvalósítani? Hát erre se idő, se kapacitás, se figyelem. Szóval annál az orvoslás sokkal futószalagszerűbb, semmint hogy a lelki vetületeivel törődne a betegnek. Ezt nekem senki sem tanította, ezt nekem ki kellett fejleszteni saját magamnak, de megtettem a pacienssel, mikor erre